Az utóbbi egy évben a táblagépek piaca meglepő aktivitást mutatott. Ez persze csak az előző időszakhoz képest meglepő, ha belegondolunk, hogy a lezárások miatt hányan kényszerültek otthoni tanulásra, munkára, akkor már érthető a dolog. Természetesen a Teclast is igyekszik meglovagolni ezt a hullámot. A gyártó a kínai piac egyik nagy ájúja, ha táblagépekről van szó. Évek óta irdatlan mennyiségű gépet adnak el, jó részüket a kínai piacon, de egyre gyakrabban találkozhatunk a gyártó nevével a nemzetközi sajtóban is. Nem véletlenül. Talán lelövöm a poént, de a mostani videó alanya a Teclast M40 hozza azt a remek minőséget, amit a Teclast gépétől elvárhatunk. Sziasztok, én Tárnok Zoltán vagyok, ti pedig a hoc.hu YouTube csatornáját nézitek. A mai adásban a Teclast középkategóriás táblagépét, az M40-et fogom bemutatni nektek. Lássuk gyorsan a csomagolást és a tartozékokat. A doboz a Teclast narancs színét kapta, a karton minősége, ahogy a cég más termékeinél már megszokhattuk, jó minőségű, vastag, ám nem a drágább kategóriára jellemző felnyitható tetejű változat. A fedelet levébe sok tartozékot nem találunk, mindössze egy USB Type-C kábel, egy EU-dugós töltőfej, egy SIM-tű és egy leírás vár minket. Jó hír, hogy a gépre gyárilag már felaplikálták a védőfóliát, így ezzel nem kell vacakolnunk, kibontás után rögtön használhatjuk is. A külső tekintetében, ha Teclast gépről van szó, akkor rosszra nem számítok, és most sem kellett csalódnom. A hátlap teljes egészében alumínium, elől a 2,5D-s üveg faltól falig ér, a fém hátlap és az üveg között csak egy vékony műanyag keretet találunk. Szemből nézve a bal oldalon találjuk a bekapcsoló és a hangerőszabályzó gombokat, alattuk egy reset gomb, ez alatt pedig az USB Type-C csatlakozó, ami nálam egy iszonyatos nagy piros pontot érdemel, ideje lenne, hogy a micro USB végre eltűnjön mindenhonnan. A felső peremen találjuk a fejhallgató jack csatlakozóját és egy SIM tálcát. Utóbbiba tehetünk akár két SIM kártyát is, vagy a megszokott módon használhatjuk egy SIM és egy memóriakártyával. Az alsó peremen a sztereó hangrendszer két hangszórórácsát találjuk, billentyűzet dokkoló nincs. Úgy tűnik, ebbe az árkategóriába ez nem fér bele. Kamerát találunk a kijelző felett középen és a hátlapon is, mind a kettő 8 megapixeles. A gép rendesen össze van rakva, merev, feszegetésre minimálisan hajlik, de nem recseg, nem ropog, a ragasztás és az összeszerelés rendben van. A külső, az anyaghasználat teljesen jó, bőven megállná a helyét magasabb árkategóriában is, szóval eddig minden oké. A központi lapkát tekintve egyre kevésbé lepődünk meg, ha egy tablet nem Qualcomm, de nem is MediaTek, hanem mondjuk Unisoc lapkát használ. Ez egészen pontosan egy 8 magos Unisoc T618-as lapka, amiben a proci 2 Cortex A75 és 6 darab Cortex A55 magból áll. A felsőfült két erősebb teljesítményre kihelyezett magja maximum 2 GHz-es órajelen dübörög, míg az energiatakarékos, de hatékony működésért felelős 6 darab lassabb mag órajele 1,8 GHz. A lapkába integrálva találunk még sok mást is, például megjelenítést végző Mali G52 MP2 grafikus gyorsítót, ami 2 maggal és 850 MHz-es órajelrel rendelkezik. Az Unisoc lapkával kapcsolatban fontos tudni, hogy támogatja az Android Neural Network API-t, ami gyorsítja a gépi tanulási feladatokat. Kapunk még támogatást arcfelismeréshez, és mesterséges intelligencia támogatja a fényképezés közbeni jelenetfelismerést is. Van azonban egy dolog, ami ezeknél sokkal fontosabb, ez pedig nem más, mint hogy az Unisoc lapkája kapott 4G támogatást is, ráadásul a B20-as sávot is ismeri, így itthon is használható a 4G mobilnet. Valószínű, hogy az ár mellett a Teclast pont ezért nyújt ehhez a gyártóhoz, mert a régebbi MediaTek lapkás gépei tudták ugyan a 4G-t, de jóval kevesebb frekvenciasávot támogattak, így például hazánkban csak a 3G működött, már ahol van. Szóval az a tény, hogy a Teclast gépei már itthon is használhatók 4G hálózaton, mutatja, hogy a gyártó szeretne kitörni a kínai piacról, és erre valljuk be, minden esélye megvan. Amiről nem szóltam még, a memória és a beépített tár. A Teclast M40-ben a kategória feletti 6 GB memóriát és 128 GB háttértárat találunk, utóbbi persze memóriakártyával bővíthető. Milyen egyéb képességek vannak még? Van 2 csatornás Wi-Fi, Bluetooth 5.0 és ahogy írtam, 2 SIM kártya támogatás 4G-vel. A navigációhoz 3 műholdas rendszer támogatását kapjuk, ezek a GPS, a GLONASS és a Beidou. Van gravitációs szenzor és ahogy már írtam, sztereó hangrendszer. 2 kamerát is említettem már, szóval nagyjából ennyi. Nem kapunk viszont ujjnyomatszenzort és arcalapú feloldás is hiányzik, ezek közül azért legalább az egyik nagyon jó lett volna. Nem beszéltem még a kijelzőről. A beépített sárkijelző típusa IPS, a felbontása 1920x1080 pixel, vagyis Full HD+. Az oldalarány 16:10-es, a képpont sűrűség pedig 225 ppi.
Láttam már ennél jobb IPS panelt is, a kép egyáltalán nem mondható rossznak, a színek, a kép élessége, részletessége rendben van. A felbontás a képátlóhoz képest nem a csúcs, de a gép sem a csúcs kategóriában versenyzik, ezen az árszinten pedig az FHD plusz felbontás abszolút elfogadható. Ha negatívumot kéne keresnem, akkor talán azt említeném, hogy az ízlésemhez képest kicsit kékes árnyalatúak a fehérek a gyári beállítással, de abszolút nem veszélyes a dolog, és lehet, hogy neked pont ez a beállítás felel meg. Ráadásul a színhőmérséklet persze állítható, ha magas kontrasztot vagy melegebb fényt választunk, sokkal jobb lesz a helyzet. A multimédiás képességek is fontosak, és a jó kép mellé kell a jó hang is. A Teclast M40 sztereó hangot ad, és annak ellenére, hogy mélyet nem sokat találunk benne, a hangzás egészen jónak mondhatunk. A hangok egészen teltek, de már csak a méret miatt is basszust elfelejthetjük. Ebből a tesztből a kamerákat most kihagyom. Nem azért, mert vállalhatatlanul rosszak lennének, egész egyszerűen a két 8 megás szenzor semmi extrát nem nyújt, de például videós csetre tökéletesek. Végére értünk a hardvernek, lássuk, hogy teljesít a vas a mindennapi életben. A gép az Antutu tesztjében közel 217 000 pontot kapott, ami jónak mondható, és mutatja, hogy az Unisoc központi egységtől nem kell megijednünk. Ekkora pontszám esetén mondanom sem kell, hogy a vas a hétköznapi feladatokhoz teljesen elegendő teljesítménnyel rendelkezik, használat közben akadásnak nyomát sem találtam, sőt, akár játékra is alkalmas a gép. Futtattam még 3D Mark, PC Mark és Geekbench teszteket is, ezeknek a pontszámait megtaláljátok az írott cikkben, amihez a linket természetesen elhelyeztem a videó alatt. A játékteszthez az Asphalt 9-et telepítettem fel, ami gyönyörűen akadásmentesen futott. A grafika szép, a színek itt is rendben voltak. A végére hagytam a szoftvert. A Teclast M40-en az Android 10-es verziója fut, mégpedig egy teljesen gyári változat. Ez azért jó, mert felesleges salangoktól, gyártói programoktól mentes a rendszer. A rendszerfrissítés 2020 januári, az utolsó biztonsági csomag tavaly szeptemberi. Az extrákról nem tudok beszámolni, mert hogy nincsenek. Teljesen a szokásos dolgokat kapjuk. Van éjszakai fény, állítható színhőmérséklet, és bár a kijelző nem AMOLED, kapunk még sötét módot is. Az Android természetesen tud magyarul, sőt, angol szövegekkel nem is találkoztam, így mondhatjuk, hogy a fordítás 100%-os. Most összegezzünk. A Teclast M40 a középkategóriát erősíti. Van a piacon ennél olcsóbb, és van persze sokkal drágább gép is. A nagyobb márkák masináival talán nem is érdemes összevetni, mert azok minimum dupla ekkora áron nyitnak, mint amennyit a Teclast gépéért kérnek. Az M40 a maga kategóriájában, vagyis a kínai táblagépek között is megállja a helyét. Az M40 kijelzője, hangja és teljesítménye a középkategória tetejére helyezi a masinát, ám, ahogy azt mondtam, a külső, a felhasznált anyagok nyugodtan megállnak a helyüket az egyen magasabb ársávban is. A lényeg, a Teclast M40 bőven megéri az árát, így nálam a javasolt kategóriába került. Ha megtetszett, akkor a videó alatt találsz linket a cseraktárhoz, ahonnan megveheted, és persze adok kuponkódot is, hogy spórolj némi pénzt. Ha a kód nem működne, akkor csatlakozz Facebook csoportunkhoz és kérj egy újat. Köszönöm, ha végignézted ezt a videót, ha tetszett, jelezd ezt nekem azzal, hogy nyomsz egy lájkot. És ha eddig nem tetted meg, akkor persze itt az idő, hogy feliratkozz a csatornámra is. Legyetek jók, sziasztok!